A nevem Hókatia. Ez pedig a Szívkamra. Sziasztok, Hókatia a mikrofonnál, és ma este sem egyedül a stúdióban. Itt van velem Betty. Szia, Betty! Hello, Tia! Köszönöm szépen, hogy eljöttél ide hozzánk. Nagyon-nagyon vártam már, hogy megérkezz, és hogy tudjunk beszélni erről nagyon érdekes témáról. Tulajdonképpen folytatjuk tovább a női szemmel a szexualitás, intimitás témát, de amit ma este fogunk feszegetni, az inkább az életigasság vagy tévhit mantra-szerű valami lesz. Úgyhogy tudtam én rögtön, hogy kapható vagy erre, és ezért nagyon örülök, hogy itt vagy. Köszönöm szépen. Hát én köszönöm a meghívást, elég izgatott vagyok én is, de vágjunk bele, aztán meglátjuk, hogy meddig feszegetjük azokat a tabukat és határokat. Nem kell abszolút izgulni, mert itt vannak a hallgatóink, akik mindig készen állnak visszajelzésekkel és kommentekkel, úgyhogy ezeket abszolút várjuk tőletek, mint mindig. Írjatok bátran, a telefonszámunk 0733 835 115, írhattok Messengeren, vagy akár WhatsAppon. Betty, meg én fogjuk várni a visszajelzéseket, és akkor ezekből fogunk majd szemezgetni később. De most nem látjátok itt Bettyt, mert ma este nem Facebook élőzünk, és tudjátok, hogy ez azért is van, mert a szívkamrás műsorokat itt a Rádió Kokóban úgy szeretnénk vezetni, hogy az érzékenyebb témák miatt egyelőre nem láthatjátok a meghívottakat, de itt ül velem szemben Betty, gyönyörű szép nőről van szó, kis vörös bőrkabátban ül előttem, nagy mosollyal, rúzsos szájjal, úgyhogy és készen áll egy igazi vadmacska itt ül velem. Totál belepirultam. Na de Betty, így az elején csak, hogy picit fogalmazzuk meg, vagy fogalmazzunk meg téged, esetleg 3 szóban, hogy fogalmaznád meg önmagad? Oh, wow. 3 szóban. 3 szó. Lehet ez melléknév, főnév, amit szerintem ige is lehet. Viszonylag, ez már egy hangos. Igen. Szabad. Hangos, szabad, igen. Kíváncsi. Ezt nagyon szeretem. Hangos, szabad és kíváncsi. Tehát, kedves hallgatóink, mint tudjátok, nem választunk mi itt rosszul a Rádió Kokóban, ami a meghívottakat illeti. És Betty, azt megkérdezhetem így nagyon röviden, hogy mivel foglalkozol, csak 2 mondatban, hogy tudjuk a háttered. Persze, egy francia ruházati cégnél vagyok üzletvezető, 2 boltban igazából. Igen. Ennyi. Most itt átutazóban tudjuk azt, hogy a munkádból adódóan sokat szoktál utazni, igen. És ezért is nagyon köszönjük, hogy ezt a pici idődet ma este itt töltött velünk. Nagyon, nagyon izgalmas. Én köszönöm. Hát akkor vágjunk is bele, ami azt jelenti, hogy tévhitek és életigasságok. Jól mondom el, hogyha azt állítom, hogy vannak bizonyos mondatok, vagy kijelentések, nőktől nőknek, vagy akár férfiaktól férfiaknak, de most a női oldalt fogjuk inkább megvizsgálni, amik meg tudják határozni az életünket. Hát totálisan. Szerintem onnantól kezdődik, hogy kisgyerekként anyukánk, apukánk mit mond, vagy mit nem mond, és szerintem nagyon sok mindent hozunk már onnan, anélkül, hogy egyáltalán tudnánk róla. És ez nagyon nagyban befolyásolja, hogy viselkedünk, vagy mit gondolunk, mint gyerekek, tinédzserek, fiatal felnőttek, addig, amíg nincs egy olyan külső behatás, ami mondjuk formálja ezt. Szerintem nagyon sokunknak a javára is válik, amit hallunk, úgymond kis gyerekkorunktól fogva, viszont nagyon sok az olyan dolog, ami negatívan befolyásolja az életünket, anélkül, vagy azelőtt, mielőtt
lenne egy külső behatás, ami mondjuk egy családon kívüli, vagy egy közeli baráti körön kívüli behatás. Úgyhogy mindenképpen egyetértek azzal, hogy meghatározó. Igen, ezek a mantrák, de tulajdonképpen önmagában az a szó, hogy mantra, én úgy érzem, hogy pozitív jellegű. Ennek ellenére azokat a mantrákat, és idézőjelesen mantrákat, amiket én ma este itt összegyűjtöttem, kedves Betty és kedves hallgatók, úgy érzem, hogy pejoratívak is lehetnek. Tehát, hogy ki tudnak lengni mindkét oldalra, de valahogyan definiálják az életünket, a nőiességünket, a férfiasságunkat, vagy csak amúgy unblock az életünket, amiket vagy a szüleinktől kapunk, vagy a suliból, vagy a munkahelyről, de hogy így végigkövetnek minket. Egy eldobott mondat vagy szó be tud furakodni az életünkbe, be tud furakodni a lelkünkbe, nem? És ez hogy létezik? Igen, ha valamit hallasz olyan embertől, aki közel áll hozzád, vagy akinek a véleményére adsz, az nagyon ott tud ragadni, 20 évre is akár, és tud befolyásolni anélkül, hogy tudnád. Úgyhogy abszolút egyetértek veled, hogy nagyon a mantra, ha így mondjuk, akkor tényleg egy ilyen pozitív dolognak hangzik, viszont nagyon attól függ, hogy milyen kontextusban pontosan jön az üzenet, vagy ki mondja, hogy, mikor, és miért. Igen. Úgyhogy nagyon rosszul is el tud sülni, és nagyon jól is. Pontosan. Na most itt mi a Szívkamrában elkezdtük ezt a férfi-női szexualitás, intimitás beszélgetés, és nem pusztán azért, mert én úgy gondolom, vagy mi úgy gondoljuk, hogy tényleg a férfi és a nő tengely közötti lét határoz meg mindent, de ezt folytatjuk ma este tovább, és szeretném azzal a kijelentéssel kezdeni, ami most vagy mantra, vagy egy olyan mondat, ami szerintem mindenkit körülleng, de szeretném hallani a te véleményed, ami a következő. Halljuk. Létezik a nagy ő, és mindenki életfeladata az, hogy megtalálja a magáét. Ájjaj, mintha nagymamámat hallottam volna. Hol a fenében van ez a nagy ő? Ez tényleg így van, de ezt most ebben tényleg még mindig hiszünk? Vagy ez csak a Hollywood adta el nekünk, vagy hogy van ez, Betty? Mit csináljunk ezzel? Hát akkor majd megpróbálom megmondani nektek, hogy... Tedd helyre, légy szíves. Szerintem ez egy nagyon erős gondolat, hogy 8 milliárd, vagy hányan vagyunk most a Földön, ember közül egy ember van, aki mindenkihez passzol. Ezt már csak a számok törvény alapján sem tudom elképzelni. El tudom képzelni, hogy az ember minden életciklusának van egy nagy ője, mondjuk. Szóval nem tudom elképzelni, hogy egy embernek csak egy másik kifejezett ember lehet a lelkitársa, a legnagyobb támogatás az életben, a szerelme, a szexuális partnere, mert mindig változunk mi is. Van ez a görög mítosz, hogy úgy vannak az emberek teremtve, a lelkek, hogy van egy teljes lélek, biztosan erről hallottatok ti is, és biztos te is, Betty, és akkor ez a lélek ketté válik. Na, ez a közös lélek, ez az androgyn lélek, ami magába foglalja a női és a férfi lelket is, hogyha ezt lehet így fogalmazni. Most erre ne úgy gondoljatok, hogy női nemi szerv és férfi nemi szerv, hanem ami a személyiség. Pontosan, köszönöm szépen. Tehát a lélekre gondoljatok, és akkor ez ketté lett valahogy választva, és akkor az a feladatunk, hogy megtaláljuk ezt a másik lelket, amelyiktől mi el lettünk választva, amelyiktől meg lettünk fosztva, és akkor ez az életfeladat, hogy ki kell oda menni, és harcolni kell, és nem, leéltünk 5 évet, de nem te vagy az, tovább, és akkor jössz te. És ez a nagy ő. Hát nem tudom, szerintem annó a görögök, amikor ezt kitalálták, valószínűleg nem dolgoztak napi 9 órában, és nem kellett, nem tudom, háztartást vezetni, és a dugóban ülni hazafelé, vagy nem tudom, szóval lehet, hogy több idejük volt keresgélni ezt a másik lelket, vagy több energiát fektetni ebbe.
nagyon romantikusan hangzik, de aztán azt is tudjuk, hogy a görögök annó milyen életvitelt folytattak, úgyhogy nekem egy kicsit ez az egész. Na jó, persze attól függően, most nem csak a görögöknél, attól függően persze, hogy milyen státuszban éltek társadalmilag, hogy hová tartoztak. De mégis visszatérve erre a mantrára, hogyha ezt lehet így nevezni, hogy nincs mindenkinek kicsit benne a lelkében az, és most itt erre gondolok női szemmel, mert lehet, hogyha ezt, kedves férfi hallgatóink, hogy ti azt mondjátok, hogy kit érdekel ez, ezt elfogadja a feleségem, vagy elfogadja a barátnőm, vagy erre pályázott, amikor velem találkozott, és persze én bebizonyítottam neki, hogy én vagyok a nagy ő. De hogy nem minden lánynak vagy kislánynak a szívébe beültetjük ezt a nagy őre való vágyakozást? De. És miért? Hogyha ebben tényleg nem hiszünk, vagy ténylegesen nem igaz. Mert nem azt mondod, hogy ez nem így van. A görögök is hülyék voltak, ma is hülyék vagyunk, vagy miről van szó? Hát ezt nehéz megmagyarázni. Szerintem nem tudom, hogy ez egy ilyen, hogy a szüleink ezt mondják nekünk, mert meg akarnak védeni csalódásoktól, vagy mert a legjobbat akarják alapjáraton a gyereküknek, vagy mert ezt látjuk a tévében, meg a filmekben. Azt ugye soha nem mutatják a filmekben, hogy mi történt azután, hogy az emberek összeházasodtak, vagy, pontosan. Vagy kimondták, hogy igen, kapcsolatban akarok lenni veled. Erről ugye nincs nagyon szó. Úgyhogy az egész egy ilyen romantikus ötlet. Biztos vagyok benne, hogy nagyon-nagyon sok embernek sikerül, viszont ez nem egy olyan dolog szerintem, amit ha az ember kapcsolatba kerül valakivel, akkor az egy magától értetődő dolog, hogy az az ember a nagy ő, mert szerintem minden kapcsolatért dolgozni kell elég keményen, minden fázisában, és lehet, hogy nincs olyan, hogy nagy ő, ami úgymond valaki alapjáraton a nagy ő, de lehet, hogy valaki a nagy ővé tud válni az alapján, hogy ti ketten együtt sokat feláldoztok egymásért, vagy sokat kommunikáltok, szóval szerintem együtt lehet nagy ővé válni, de én nem hiszek abban, hogy valaki alapjáraton a nagy ő nekem, attól fogva, hogy én megláttam őt egy bárban, vagy a Tinderen, vagy nem tudom. Tehát akkor, kedves hallgatóink, én úgy érzem, hogy Betty meg én arra a következtetésre jutottunk, hogy ez tévhit és nem életigazság. Így van? Én így gondolom. Abszolút. Szuper. Akkor szerintem haladjunk tovább, mert nagyon sok minden van itt a listámon. Úgyhogy Betty, kösd fel a... Felkötöm. Betty, kösd fel a kötényed, kérlek. Mert sok fűszer van itt még a konyhában. Na, beszéljünk egy picit arról, hogy ami a nőiességet illeti, és az ismerkedést például. Hogy itt vagyunk mi, modern nők. Mondhatom azt, hogy te is egy modern nő vagy? Léci. Nem tudom, hogy emlékszel-e arra, hogy milyen tapasztalataid voltak akkor, amikor ismerkedni mentél. Bármilyen városban. Most nem Vásárhelyre gondolok, hanem Budapest. Bárhova utazott az ember. Igen. Ugye, ha jól emlékszem, azt mondtad, hogy Budapesten jártál egyetemre, tehát igen, biztos, hogy volt jó pár este, amikor kint voltál a városban, ismerkedtél. Történt-e olyan, hogy te kezdeményeztél, ami az ismerkedést illeti? Nagyon sok ideig nem. És pontosan azért, mert az ember lánya úgy lett nevelve, hogy egy nő nem kezdeményez. Nem kezdeményez? Nem. Nagyon érdekes. Nem. De miért nem? Ezt ki mondta neked? Hát ki nem? Szóval, hogy... Ez az. Szóval, hogy az ember így van szocializálva, nem? Így van szocializálódva, így erről szól az összes film, a könyv, amit az ember olvas, a tini regény, a romantikus regény, a Netflix sorozat. Lehet, hogy nem most, de mondjuk 15 éve. Nem tudom. Szóval ritkán láttál olyat, hogy a nő odament és felszedte. Csúnyán mondva.
Igen, ugye mert rögtön, hogy ugye, pont, tehát, hogy van pontosan. Ez már most is az asszociáció, hogyha kezdeményes, akkor felszedsz valakit, az már mintha a prostitúció szélén lenne. Vagy oda dobja magát a férfinak. És egy nő ne dobja oda magát, hanem vigyázzon a virágra. És akkor ezzel mi a fene van? Mert erről szeretnék beszélni. Ja, de ne vigyázz túl sokáig a virágra, mert akkor elhervad. Szóval semmi nem jó. Hát, hölgyeim, nem tudom, hogy mit csináljunk. És akkor most ez a kérdés, hogy ez egy tévhit, vagy egy életigazság, hogy tényleg forduljunk egy picit vissza, hogyha egy nő kezdeményez, az oké, vagy nem oké? Most ezt tegyük helyre. Szerintem teljesen oké. Szerintem is. A nő is egy ember, egy személy, mint a férfi. Szóval, és senki sem gondolatolvasó. Szóval akkor honnan tudná néha a szerencsétlen férfi, hogy amúgy a nő szeretne tőle valamit, hát néma gyereknek anyja se látja a fától az erdőt, ahogy mondjuk. Jó, nagyon szeretem, Betty. Szuper. Úgyhogy szerintem ezzel semmi probléma nincsen. Miért van ez a kijelentés a férfiak oldaláról, hogy oké, de hogyha egy nő kezdeményez, akkor tuti biztos, hogy feminista. Már ettől is feláll a szőr a hátamon. Amikor valaki a feministát úgymond egy ilyen negatív konnotációval használja, vagy illeti. Igen. Ezért amikor tőlem valaki megkérdezi, hogy feminista vagy, hát én így legszívesebben rávágom, hogy nem, mert nem abban az értelemben vagyok feminista, ahogy te gondolod, vagy amit a társadalom mond neked. Köszönöm szépen, így van. Viszont nyilvánvalóan feminista vagyok, mert egy nő vagyok, szóval nem hinném, hogy az, hogy te kezdeményezd el, az egyenlő azzal, hogy feminista vagy. Szóval szerintem, ha egy nő kezdeményez, akkor az azt jelenti, hogy van egy egészséges magabiztossága, tudja, hogy mit szeretne, nem veszteget időt fölöslegesen. Szerintem ez egy nagyon egészséges dolog, és megbecsülendő, szerintem. De miért van az, hogy ettől elfordulnak a pasik vagy a férfiak? És most tudom, hogy mindig minden ilyen típusú és szerű beszélgetés, még néha itt is ebben a műsorban kimegy picit arra, hogy minden a heteroszexuális kapcsolatokra írandó rá, és ezért elnézést kérek, de mégis érdekes megvizsgálni azt, hogy unblock ebben a felállításban, hogyha oda megy egy nő egy férfihoz, és azt mondja, hogy szia, láttam a mosolyod, vagy jól nézel ki, vagy tetszel nekem, és akkor erre, tehát az a válasz, hogy de hát azért nem egy kicsit, ez túl sok, Jolika, hát na, én kell legyek a vadász, mint férfi, te a nő, te kell legyél a csábító. Mi ez a hierarchia, és miért van az, hogy neked, tehát hogy neked van jogod ahhoz, neked mint férfi, eldönteni azt, hogy ezek a szerepek, és te osztod ki őket. Igen, de ez így van? Szóval tényleg van olyan férfi, akinek ez derogál? Vagy, ja, hogy derogáló, pontosan. Okay. Igen. Hát én még nem találkoztam. Mert mint, hogy én nem tudom, nekem mindig jól esik, ha valaki oda jön, még akkor is, ha az embernek nincs, hogy ha nem vagy érdekelt abban, aki oda jött, mert akkor az ember csak megmondja. Mindkét oldalról. És ez mindkét ez mindig benne van a pakliban, de nem tudom elképzelni, hogy ez bárkinek is derogál. Mert mint, hogy el tudom képzelni, hogy sérül az ego. Hogy nem sérül az ego, de valahogy a férfiasság, igen. Na ez az, és ez a kérdésem ezzel kapcsolatosan, hogy tényleg muszáj, vagy feltétlenül végig kell mennünk nekünk ezeken a szereposztásokon? Nekünk nőknek ahhoz, hogy nőknek tekintsenek? Tehát, hogy ott fogok állni a sarokban, a diszkó szélén, mennek a fények, de én várni fogok addig, ameddig János hozzám jön, mert hogyha én megyek hozzá, hát akkor biztos, hogy nem. Akkor nem lesz semmi nem megyünk belőle. sehova. Nem is tudom, hogy erre mit mondjak. Szóval szerintem ez is egy olyan dolog, hogyha a férfinak úgymond ez derogál, akkor én nem hiszem amúgy, vagy nem tudom elhinni, hogy ez tényleg belül neki egy nagy vészharang, hanem szerintem inkább az határozza meg a véleményét, hogy mások mit mondanak, vagy hogy lett nevelve, vagy mit látott. Ugyanúgy, mint ahogy a mi viselkedésünket is meghatározza, mint nők viselkedését, amit láttunk, amit hallottunk, meg amit úgymond a társadalom elvár tőlünk.
És hát hogy hangzik az, hogy ja, felszedett, hát már akkor is az asszony döntött el, hogy mi lesz. Szóval, hogy el tudom képzelni, hogy ez nem egy olyan dolog, amit az ember mondjuk be akar vallani a haverjainak, hanem inkább úgy akarsz hangozni, hogy én felszedtem ezt a jó csajt, nem az ő döntése volt, hanem én őt megszereztem. Szóval nem tudom, hogy én el tudom képzelni amúgy, hogy ez belőlem úgy meg így repdesik a szívük, hogy hozzám szólt, de hogy nem merik bevallani, mert majd akkor mit mond a haver. Vagy el tudom képzelni, hogy ez egy ilyen, hogy máshogy történik, attól függ, hogy milyen a mentalitás. Nem tudom, elég sokat utaztam Skandináviában egy időszakban, ahol mondjuk nem tudom, céggel elmentünk egy bárba, és ott meg a dán kollégáktól, megmondom, Dániában volt, a dán kollégáktól azt hallottam, hogy ott viszont teljesen normális, hogy a nő kezdeményez. És ezen én is meglepődtem. Ezek a drága vikingek. Hát de abszolút értem, hogy ott semmi gond nem volt a női kezdeményezéssel. Nem. Ez nem volt olyan, hogy kitűnt volna az átlagból, de szóval normális volt. Na most, Betty, van még 2 nagyon fontos dologra itt időnk, mielőtt el kell mennünk egy pici szünetre. Hallottál-e arról a frázisról, hogy mansplaining? Hát az egyik kedvenc szavam. Betty, most azok kedvéért, akik esetleg erről nem hallottak, meg tudnánk ezt fogalmazni ketteni nagyon-nagyon egyszerűen, hogy mi az, hogy mansplaining? Hát véleményem szerint a mansplaining az 2 angol szó összetételéből származik. Az egyik a man, ami férfit jelent, a másik az explaining, vagy explanation, ami magyarázatot jelent, vagy magyarázni. Úgyhogy ha összerakjuk a man explaininget, akkor lesz belőle egy mansplaining, amikor a férfi megmagyaráz dolgokat. És aztán a férfiak nem magyarázzanak meg. Igen, hogy nekünk aztán semmit nem magyarázzon meg egy férfi. Mert köszönöm szépen, és tulajdonképpen nagyon-nagyon jól mondtad, de hogyan van ez használva bizonyos helyzetekben, tehát, hogy van egy adott férfi, aki próbál valami olyat megmagyarázni. Ami abszolút magától érthető. Köszönöm, igen. És ez az, ami hiányzik ebből igen. De mi van ennek a hátterében? Tehát van egy bizonyos fokú, nem tudom, lenézés talán, vagy lekicsinyítés lehetséges, hogy a hátterében lehet? Igen, de nem vagyok benne biztos, hogy ez egy tudatos... Aha. Egyszerűen nem tudom elképzelni, hogy a modern világban, amiben élünk, a legtöbbször, amikor ez történik, akkor az egy tudatos viselkedési forma. Ja. Szerintem ez csak így nőtt fel a társadalom, hogy bizonyos dolgokat a férfiak jobban tudnak. A férfiak szerint. Na hát erről van szó, kedves hallgatóink, és arról is, hogy van egy kis videó bejátszás, amit mindjárt meg fogok mutatni nektek, és meg fogom mutatni Bettynek is. Ismerőse Ákos, tudod? Hát persze. És emlékszel-e arra az ominózus videóra, amikor Ákos arról beszél, vagy azt próbálja definiálni, hogy mi a nők dolga? Ó, igen. Emlékszel-e? Fú, de vagy az már nagyon régi, nem? Vagy ez már majdnem, 10 éves? Vagy majdnem egy ilyen 9,5-10 éves sztori. Wow. Emlékszem, viszont akkor szerintem máshogy értelmeztem, mint 21-22, na jó, valljuk be 22 éves, friss, nem annyira friss, de egyetemista lány, mint mondjuk most. Szóval lehet, hogy ha most lejátszod, akkor lehet, hogy így megfogom ezt a poharat így elég erősen, nem tudom. Jó, de akkor, halljuk. Jó, rendben. Akkor az lesz, hogy most nagyon el kell mennünk egy pici szünetre, de nem menjetek sehová, mindjárt le fogom játszani az Ákos kis kommentjét, és azt is fogjátok hallani, hogy Betty mit gondol erről. Úgyhogy ezzel is minden mással, ami a témához kapcsolódik, mindjárt folytatjuk a Szívkamrát, nem menjetek sehová. Van egy álmom, de nincsen túl jó állapotban, megmutatom. Ott nem fekszik a völgy mélyén,
Mindegyik hóhér, mindegyik hentes, mindegyik éhes, üres szegény. Szegény kicsikém, látod most alszik, nyár a párnán, de kelts föl merény. Meguntam félni, kocka cukor, srácok, ki kéri, ez kocka cukor. Meguntam félni, kocka cukor, srácok, ki kéri, ez kocka cukor. Felállok az ágyon a pálmát, falhoz vágom és azt ordítom. Meguntam félni, kocka cukor, srácok, ki kéri, ez kocka cukor. Sziasztok újra, ez a Szívkamra itt a Rádió Kokón, és folytatjuk tovább. Itt van velem Betty. Szia, Betty! Hello, Tia! És ma este egy nagyon érdekes témánk van, ami a tévhiteket vagy életigazságokat illeti. Főleg ezeket a mantrákat, amiket általában hallani szoktunk. Gyerekkorban, tinédzserkorban, felnőtt korban is, nőként, de férfiként is, habár a mai mantrákat inkább női szemmel próbáljuk nézni. Legalábbis ezért ül velem itt Betty, a mai sztár vendégem itt a stúdióban, és szerintem eddig helyretettük egy jó pár dolgot, ami a nagy őt illeti, hogy ezt felejtse el mindenki, ez nem így van, és ami a kezdeményezést illeti ismerkedéskor, hogy ez rendben van, ez lehet, és ez nem azt jelenti, hogy akkor ez az illető hölgy egy agresszív feminista csak azért, mert megjelenik, és azt mondja, hogy szia, itt vagyok. Nem kell megijedni. Köszönöm szépen. Hát ezért ül velem itt Betty a stúdióban, hogy így ki tudjuk ezeket párnázni, vagy kivegyük a tűket a párnákból, amit szeretnétek, és bármiféle hozzászólást várunk 0733 835 115, de robogunk tovább, és ott maradtunk el, hogy Ákos. Oly! Halljuk. Igen. Hogy Ákos, a kedves drága pop-ikon, Kovács Ákosról van szó, hát ő mondott valamit, mintha ő tudná, hogy mi a női principium. Hogy mi a nők dolga. Na, hölgyeim. A mansplaining. A mansplaining. Köszönöm. Hallgassunk akkor bele, hogy mit mond Ákos. A nőknek nem az a dolguk, hogy ugyanannyi pénzt keressenek, mint a férfiak. Én így érzem. Nem az a dolguk? Nem az a dolguk. Mi a dolguk a nőknek? Hát mondjuk a női principiumot beteljesíteni, nem? Hogy mondjuk valakihez tartozni, valakinek gyereket szülni. A kettő kizárja egymást? Lenni. Nagyon úgy tűnik, igen. Hát hogy leszel anya, mondjuk hogy töltesz a gyerekeiddel elég időt, hogyha vezető állású, nem tudom ki vagy, nem tudom hány forintért. Tehát Ákos megfogalmazta, hogy mi a nőknek a dolga. A nők ne akarjanak annyi pénzt keresni, mint a partnerük vagy a férjük, és főleg azt is megfogalmazta, hogy mi a nők dolga. Tehát, hogy a nők... Szülni. Hát szüljenek. Hát persze. Hát, igen. Na. Köszönjük szépen, Kovács Ákos. Köszönjük. Most, ha eddig nem tudtam volna, akkor most már tiszta, hogy mi a dolgom az életben. Na, ezt egy kicsit próbáljuk körüljárni. Mit akar Ákos mondani? Nem akarom bántani őt, ugye tudom, hogy nem erről van szó, ez egy majdnem 9,5, majdnem 10 éves videó, akkor is picit kiverte a biztosítékot, ha jól emlékszem.
Valami jót akar ezzel mondani szerinted, Betty? Vagy mi a helyzet? Hát ezt jelenleg nehezen tudom elképzelni, de én arra fogom, hogy a neveltetés és a társadalmi elvárások. Szóval én amúgy nem hiszem, hogy ő ezzel bármi, úgymond, nem az, hogy negatívat mondott volna, vagy hogy mondod, hogy... Vagy hogy nagyon bántó akart hogy volna. hogy nem hinném, hogy bántó akart volna lenni a női nem felé. Reménykedem abban, hogy csak nem tud jobbat. Szegény Ákos. Mert őt ugye az egyenlő bérekről kérdezték, tehát hogy ennek van-e valamiféle létjogosultsága, hogy egyenlő bérek, és ez is egy nagyon érdekes kérdés, ami a nőket illeti, és ez tulajdonképpen ez végig fog minket vezetni a következő kis pontunkhoz itt a listán, de hogy úgy érzed, hogy jót akart mondani, de rosszul fogalmazta meg, mert társadalom, vagy így lett nevelve? Most ez akkor az anyukája hibája, vagy az apukája hibája? Hát nem akarom megvédeni, meg rosszat beszélni a szüleiről sem. Szerintem az ember nemtől függetlenül ezt hallja mindenhol. És szerintem ez egy ilyen tudat alatti üzenet, ami beleivódott az agyunkba, és hogyha aktívan mi nem keresünk más információt, vagy bármi egy új nézőpontot a témával kapcsolatban, akkor ebbe az ember így könnyen bele tud ragadni, mert szerintem, mint emberek mindig a megszokottban érezzük magunkat kényelmesen, úgymond, és nem feszegetünk határokat feltétlenül, és az ember ezt így elfogadja. Én az, hogy egyenlő bér, vagy nem egyenlő, szóval ennek annyira sok ilyen... Igen, ennek nagyon sok foka van, és Sasper kb. Felé haladunk. Lassan, vagy kevésbé lassan. Igen. Mert ugye ez is itt van a listámon, ami pedig annak a feszegetése, hogy kinek kell fizetni a vacsora során. Hát ez az egyik kedvenc. Ez a kedvenc? Ez amikor ülsz a randin, és akkor tudod, hogy jön a pincér, és meg fogja kérdezni, és ilyen és mindenki olyankor... le van izzadva. Na, igen. Na de várjál, de ez nem a baráti társaság, amikor mindenki kicsit leizzad. Hogyha baráti társaságról van szó, tudjuk, hogy mindig van egy fazon, aki akkor kell, hogy kimenjen a mosdóra. Mindig akkor megy ki. Ő úgy időzíti, hogy neki mindig akkor kell, de nagyon hosszasan kakilni. De mindig akkor. Mindig akkor. Másik ott hagyta a pénztárcáját, harmadiknak lemerült a telefon. Pontosan. Na de hogyha csak 2 emberről van szó, és most ismételten elnézést, hogy mindig mindent heteroszexuális vetületben beszélünk át, de 2 ember randizik, kinek kell fizetnie? Ha egy nő és egy férfi ül az asztalnál, van olyan határozat, hogy a férfinak kell mindig fizetnie? Hát én nem olvastam még ilyen szerződést sehol. Attól függ, hogy aláírunk-e valamit, mielőtt elmentünk randizni. Abszolút nem. Az én véleményem szerint ez totálisan helyzettől függ. Én azt mondanám, hogy ha az egyetlen program a randin az volt, hogy vacsorázunk, akkor én biztos, hogy szétdobnám a számlát 2-re. Ha mondjuk a terv az, hogy vacsorázunk, és utána elmegyünk egy bárba meginni egy pár italt, akkor azt mondanám, hogy szívesen kifizetem, vagy te, és a következő, amit csinálunk, az rajtam. Ez nagyon fair, ez amúgy nagyon fair. Mert én szerintem, bocsánat, hogy belevágok, ha 2 ember randizik, vagy nekem ez olyan barátokkal is hasonló, szóval én nem számolom a filléreket, szóval ez inkább ilyen gesztus jellegű. Szóval az egyiket én viszem, a másikat te. Aztán nyilván az ember mérlegel, hogy mi az összeg úgy körülbelül, de most nem fog 5 forinton veszekedni, vagy most a vacsora 2000 forinttal többbe került, mint a 4 koktél, amit megittunk, vagy nem tudom, és akkor azt légy szíves, add oda készpénzben. Ez az nagyon-nagyon alávaló. Igen. Ezt utána visszakérni, hogy de kiszámoltam, hogy igen. amit te fogyasztottál. Szóval szerintem igen. Köszönöm szépen azért. Főleg egy randi után. Igen. Na de ez amúgy, és azért kérdezem tőled ezt, Betty, mert hogy az előzővel kapcsolatosan, mármint, hogy az ismerkedő nő az
feminista nő. Hogy ez is egy ilyen, tehát rá van bélyegezve, hogy egy olyan nő, aki azt mondja, hogy nem, én fizetni szeretnék az én részemért, vagy szeretném azt, hogy megbeszéljük, és akkor legyen egy balansz, vagy legyen egy egyensúly, hát akkor biztos egy feminista, mert nekem a férfi létemnek az a kielégítő, hogy én fizetek, én keresem meg, én csinálom, én húzom ki a széket, én nyitom ki az ajtót, én fizetem a vacsorát, én fizetem a koktélokat. Akkor fizesd. Hát ha neked ha a férfi ebben teljesedik ki, akkor csinálja, de ne hántorgassa fel nekem egyszer se, hogy de én fizettem a vacsorát. Na de, hogyha nem fizet semmit, akkor mivel fizetsz? Mert nincs kiegyenlítve ám a számla. És ez nagyon érdekes. És erről akarlak kérdezni, annak ellenére, hogy ki van jelentve, hogy jó, én, mint férfi, én fizetek, mégis valami el van várva, nem a másik oldalról? Hát ez vagy a oldaltól? Igen. Tehát, hogy... Igen, szóval, hogy miért minden mindig csak ilyen tranzakcionális? Igen. Szóval miért nem lehet csak néha csak adni, és nem feltétlenül elvárni bizonyos dolgokat? De most volt egy olyan helyzet a TikTokon, azt hiszem, hogy egy influencer Csajci készített egy videót arról, hogy sziasztok, én vagyok XY, és szeretnék arra reagálni, hogy a férfiak azt mondják, hogy nekünk kell fizetni a randi során, és ő erre azt mondta, hogy ez nem így van, mert ő kiszámolta, hogy neki mennyibe került a smink, meg minden piperecik, amit ő használ, meg ruha, meg minden. Tehát, hogy ő, és ezeket összeadva, hogy ez mennyi több ezer dollárba kerül, és hogy akkor megjelenik kikenve, kifenve, csodásan, cipő, ruha, combfix, mit tudom én, és akkor ő ott van, tehát ő ezt már belefektette a randiba. Értem. Tehát ő kifizette előre nem csak a vacsorát, ő tulajdonképpen több estét is kifizetett. Oké. És ezt kérte tőle bárki? Vagy nem tudom, hogy a férfi írt neki egy üzenetet, hogy ezt és ezt a combfixet, és ezt a nem tudom milyen palettát kend a szemedre, muci, mielőtt jössz, vagy nem tudom, szóval, hogy ki kérte. Szeretlek, nagyon-nagyon szeretem. Szóval, hogy nem, mármint, hogy értem, amit mond a lány, de közben meg amúgy messzelnő jár mindenhova, vagy amúgy nem hord ruhát, vagy nem mossa meg a haját, vagy nem tudom, szóval, hogy csak nagyon ilyen különleges alkalmakkor, mikor randizni megy. Szerintem ez egy nevetséges összehasonlítás, vagy egy ilyen mérlegelés. Azt mondjuk, hogy ez abszolút tévhit. Tehát, ja, hogy abszolút. Nincs olyan, hogy a nő a megjelenésével fizet. Nem hiszem, hogy a márkás ruha az kifizeti a számlát, vagy érted, mit mondok? Szóval, hogy nem tudsz oda menni, és rád néz a pincér, hogy yeah. Ennyi. Köszönöm szépen, hogy megjelent ebben a igen. Gucci ruhában. Lois Vuitton. Vuitton. Ez a Coco Chanel. Coco Chanel, vagy Coco Chanel, ez az én Chanel, kedvencem. Igen. Kövessetek a Facebookon, és nézzétek meg az Asadi cipőmet. Jó, nem erről van szó. De úgy, hogy mi azt mondjuk Bettivel, hogy ez tévhit. Tévhit, abszolút. Mindenki legyen olyan szíves és kedves, ezt beszélje meg, és próbáljon tenni valamennyit azért a randiért. És most nem arról van szó, hogy a férfinak csak annyiban telik ki az ereje, amennyit a hitelkártyája ér. Mert nem ebben mérjük a férfiasságot, vagy igen? Szerintem ez embertől függ. Remélhetőleg azt tudom mondani, hogy nem. Viszont nagyon sokan de. Betty, szerinted pótolható a méret a hitelkártyával? Nem. Köszönöm. De látjátok, hogy mennyire... Mert a méret szerintem nem pótolhat. Mint hogy ezt rosszul mondtam. Szóval, hogy a méret nagyon sok mindenre nem visz. Pontosan, ezt különben még megbeszéltük ezekben a keretekben, és minden kedves meghívottamnak is hasonló volt a véleménye. Igen. Nagyon jó. Hogy senkit nem érdekel. Úgyhogy baromira nem. Kedves hallgatóink, nagyon kérünk titeket, hagyjátok abba.
akkor odáig jutottunk, hogy tulajdonképpen már megvan a beszélgetés, megvan a nagyon rámenős ismerkedés, de egyetértettünk, a vacsora is megvolt, remélhetőleg elosztottuk a számlát, vagy valahogyan máshogyan lett intézve, most tudjátok, hogy ezt hogy értem, ne forgassa ki senki a szavaim. Túl késő. Köszi, Betty. Jó, de ott vagyunk, hogy hazaérkeztünk. Okay. Bemegyünk a kis előszobába, ott már megvan a csókolózás, lerúgjuk a cipőket, ledobjuk a táskákat. De nem, ha sánál, akkor lerakjuk. De valamire lehető. Kedves hallgatóink, látjátok, hogy mindig a legjobb sztár vendégeket hívjuk ide a Rádió Kokóba. Tehát a táskákat finoman elhelyezzük egy puha felületre, igen. nem karcolódnak. Egy vákuumtáskába. Igen. Jó, és akkor utána haladunk tovább. Jó, de ott van, a szenvedély az megy tovább, és akkor megérkezünk, vagy elérkezünk arra a pontra, hogy... Hát reméljük... Levetjük a ruhákat? Hát... Néha. Jó. És hogyha levetjük a ruhákat, különben érdekes kérdés, kiveti kinek le a ruháját? Mert hogyha a nő veti le a férfi ruháját, akkor megjön feminista. Már megint visszatértünk. Egy nő soha nem csinál semmit jól. Ha leveszi, az a rossz, ha nem veszi le, az a rossz. Lényegtelen. Valaki leveti valakinek a ruháját. Leveszi. Na, saját magadnak leveszed a ruhádat, és akkor megvan oldva. És akkor tévhit, vagy nem tévhit, vagy életigazság. De hogyha nincs minden leborotválva, hát akkor ez a nő nem ad magára. Hát szerintem ez csak egy női gondolat amúgy. Ez csak egy női gondolat? Hát nem. A pasik szerinted nem gondolkodnak ezen? Hát én nem tudom, szerintem a legtöbb pasi, ha már eljutott oda, akkor már baromira nem érdekli, hogy... Kedves férfi hallgatóink, írjatok. Bocsánat, hogy így. 0733 800 35 115, írjatok, mert Betty nem fogja elhinni. Amit hogy legalábbis remélem, hogy nem érdekli, mert akkor... Hoppácska. Szerintem ez is egy olyan dolog, ami társadalmi neveltetési elvárás, vagy mindenkinek szerintem a saját ízlése, hogy mit csinál, vagy mit nem csinál a szőrzetével. Igen, a nőknek is van szőre, akármilyen nehéz is elhinni, vagy bevallani. Nő a szőr. Szőrnő. A szőrnő, a nő szőr. És most nem a cirkuszi fellépőkre gondolunk, akik szakállat is tudtak növeszteni. Az kéne még. Ez a drága tesztoszteron túltengés. Na jó, de hogy ott vagyunk, és akkor miért van az, hogy néha ez meg tudja állítani a férfiakat, vagy meg tudja ez állítani? Ha én ezt így mondhatom, velem még ilyen nem történt, viszont engem már állított meg saját magammal kapcsolatban. Na, erről akarok hallani. De ez, amit az előbb is mondtam, hogy ez csak egy elvárás, mert én azt hittem, hogyha nem tükörsimasságú a testem, akkor a férfiak undorodva löknek ki az ajtón. Az előszobából. Az előszobából, és lehet a táskát megtartják. De... Nem promózzuk nem, nincs. A channelt. Nem. De nem történt még ilyen. Nem. Vagy nem tudom. Szóval ez szerintem attól is függ, hogy épp mi a divat. Szóval, hogy mit lát az ember mondjuk a pornóban. Igen. És szerintem ez befolyásolja az ízlést. Mert ugye emlékszünk arra, nem tudom, hogy neked ebben volt-e részed, de ugye közép-kelet-európaiként voltak bizonyos élethelyzetek, amikor például a szüleinknek nem volt olyan hozzáférése felnőtt filmekhez, vagy pornográf magazinokhoz sem, mint például manapság. És akkoriban ugye ezeket a magazinokat külföldről importálták, és én emlékszem arra, hogy hát azért egy jó párat megtaláltam. Ja, hát igen. Ez most, bocsi anyu. És azért ott nagyon nagy volt a szőrzet mennyisége, de tulajdonképpen abszolút szexi, semmi gond nem volt vele, sőt. Soha senkit nem zavart, igen. És most arra is gondolok, hogy hónajszőrzet abszolút ott volt, nem emlékszem pontosan, hogy milyen volumenű volt a lábszőrzet, de
legalábbis emlékeim szerint, amikor ezeket futva átlapozgattam, jó volt a benyomásom. Tehát, hogy abszolút átjött az erotika. Lényegtelen az, hogy teljesen csupasz, vagy megvolt a szőrzet. És tulajdonképpen annak a szőrnek ott is kell lenni, nem? Hát, hogy van egy funkciója. Igen, az biztos, de szerintem is szóval, hogyha a történelem során mindig történt volna, hogy a férfiak undorodtak volna a szőrös nőktől, akkor nem lennénk itt. Szóval, így, köszönöm szépen. Szóval ezért Istenem, nem Betty, mindenképp. de jó. Na. Szerintem mindenképp kultúr, vagy az adott divat határozza meg azt, hogy az ember mit gondol, de ez bármivel kapcsolatosan így van. Most a skinny jeans nem menő, 5 éve mindenki azt hordta, most szóval ez, most pedig a mom's jeans, vagy most már a bő farmer nadrág. Szóval szerintem ugyanígy változik az, hogy most milyen legyen a szőrzeted épp. Tehát Bettivel úgy határoztunk, hogy ez is tévhit. Haladunk tovább a sztoriban, beléptünk az előszobába, mindent kifizettünk az étteremben, hazaérkeztünk, beléptünk az előszobába, megkezdődött a csókolózás, esetleg a petting, megtörtént a ruhák levetése, esetleg leszakítása, ne talántán fogakkal. Oké. És odáig jutottunk, hogy közösülés. Most ez így nagyon... hivatalosan hangzik. Igen. Most egy kicsit én is úgy lehervadtam. Jó. De 12 éves koromban olvastam a felvilágosító füzetet. Behatolás, Irénke. Kicsatolás, nem. Az más. Erdélyt elcsatolták, nem. Jó. Visszatérve. Betty, mi a helyzet azzal, hogy van egy olyan, hogy orgazmus színlelés. Ez tényleg így van? Tehát, hogy és ezt csináljuk, és ezt mondják, hogy csináljuk, vagy nem csináljuk, vagy mi a helyzet ezzel? Nagyon sokan csinálják, de miért csak a nőkre gondolom? A férfiak is csinálják. A férfiak is színlelnek orgazmust? Jó, ezt lehet, hogy kicsit könnyebben észre lehet venni, ha esetleg nem történt meg. Viszont az ember nem fogja meg így a kotont, így az eset végén is nézi meg, hogy van-e. Na, de ez az érdekes, mert ugye nem egyenlő a magömlés az orgazmussal. Hát ez egy másik téma, ugye? igen. Igen. Tehát, hogy van itt egy ilyen vonulat is. Igen, de szerintem a jó szex se egyenlő az orgazmussal. Így van. De miért hitetjük el, vagy nem tudom, hogy ez így van-e, mi nők egymással, és nem hiszem, hogy ez a pornóból jön, hogy 2 löket az előszoba után, és már is a 7. mennyországban vagyunk, és eladjuk azt, hogy ez rendben van, és ez jó, és akkor elszínleljük, vagy eljátsszuk azt, hogy megérkezünk valahová. Ki adja el ezt kinek? Ez a Hollywood? Ezt mi adjuk el magunknak? Mi a helyzet ezzel? Hát Hollywood, pornó. Igen. De szerintem ezzel magunk alatt vágjuk a fát. Ugye? Ugye, hogy igen? Abszolút. A másik meg, vagy a másik opció, ha az ember színlel, vagy színlelhet, az, hogy annyira rossz a történet, hogy az ember csak azt szeretné, hogy vége legyen, mert sajnos... Nagyon érdekes, amit mondasz. Tehát akkor ahelyett, hogy erről beszéljünk, inkább elszínlelem. Akkor is elszínlelem, hogy jó. Én ezt tudom, vagy nem tudom elképzelni, hogy mi más. Ja, hogy valaki mondjuk egy szexistennő azért, mert 2 löket után... Pontosan, igen. Oké. És akkor tudod, mint Meg Ryan. Igen. Szerintem ez egy nagyon rossz üzenet, amit közvetíteni tud a nő, ha színlel. A férfi is, mert a másik soha nem fogja megtanulni, vagy soha nem fogja megérteni a másik nem testét, vagy igényeit, hogyha soha nem kellett megdolgoznia mondjuk egy orgazmusért. Egy szó mint 100, ne színleljetek orgazmust. Szerintem. Ne színleljen senki orgazmust. Szerintem nem. Csak akármilyen nehéz is beszélni róla, hogy néha nehéz a másiknak elmondani, hogy figyú, ezt csináld, vagy megmutatni, még nehezebb. De nagyon fontos, mert soha nem fogunk 1-ről 2-re lépni, ha nem mondjuk meg, és mondjuk a másik azt hiszi, hogy egy szexisten nő, vagy egy csődör
különben meg abszolút nem, és szerintem az ember azért is, ha mondjuk több szexuális partnere van, találkozik néha olyan élményekkel, hogy Atya Úristen. Pontosan. És ott fog összeomlani a kártyavár, hogyha Abszolút. amit fölépítesz magadról, és nem tudod azt tovább tartani. Igen. És tulajdonképpen magad ellen dolgozol. Nem? Abszolút. Ja, abszolút. Mert vagy nőként, vagy akár pasiként is lényegtelen, hogyha megjátszod magad, ugye? Sose fogsz jól kijönni, Pontosan. szerintem. Úgyhogy szerintem ez az egyik legfontosabb, hogy őszintén, akármennyire nehéz is néha beszélni róla, meg főleg az elején, amikor az ember nem annyira kényelmes még a másikkal, de muszáj. Arra van a bor. Hát ezzel szerintem ez nagyon kerek volt így, Betty, úgyhogy neked jár egy hatalmas taps. És köszönöm szépen, hogy itt voltál ma este velünk. Hát én köszönöm a lehetőséget. Nem tudom, hogy így még utoljára van egy pár percünk, lenne esetleg egy utolsó tanácsod a hallgatóinknak, ami a megnyilvánulást illeti, vagy bármit, ami ezzel a témával kapcsolatos, amivel hagynád őket. Mielőtt visszatérsz a stúdióba. Hú, hát nem akarok túl nagyot mondani, meg nem is tudok. De szerintem mindenre a megoldás az lesz, ha az ember őszinte a másikkal, de leginkább saját magával első körben. Kommunikáció. Bor. nem, bor. Bacchus, nem. Nagyon szeretem, Betty, igen. De tényleg nem tudom, mert így nehéz mondani egy mondatot, igen. Csak az, hogy De ezt nagyon szeretem, hogy legyetek őszinte magatokhoz. Magatokhoz, igen, mert különben... Mert onnan jön az őszinteség, igen. Mások felé is, ugye? Igen, és szerintem mindenkinek saját magán kell dolgozni, mielőtt belevágja a fejszéjét bármibe is, mert két összetört, ami most nagyon dramatikusan hangzik, de két összetört ember, úgymond nem összetört, de mondjuk két összetört lelkivilágú emberből soha nem lesz egy nagy szituáció. Úgyhogy ha valaki randizik, szerintem a legjobb az, ha először önmagát randizza. Önmagával randizik, és ez minden aspektust magába foglal. Ja. Menj el, szedd fel magad. Ja, pontosan. Csípd ki magad, menj el vacsorázni magaddal, igen. Menj el moziba magaddal, nem tudom, maszturbálj, találd meg, hogy mi a megfelelő, ja, mi a leghelyesebb út, és utána üst fel a Tindert, vagy szólíts le a helyes srácot, lányt a buliban, vagy a bárban, vagy az utcán, és akkor utána kezdődhet a buli. Hihetetlenül szuper tanács, Betty. Köszönöm szépen, hogy itt voltál velünk, és köszönöm a nyitottságot a téma iránt, és nem csak a téma iránt, hanem annak ellenére, hogy egy ilyen tornádó listát vittem így feléd, mindenre válaszoltál, és szerintem jó pár dolgot helyre tettünk, úgyhogy köszönöm szépen a nyitottságot. Nagyon szépen köszönöm én is. Várunk vissza ide Vásárhelyre, és addig is, hogyha bármi kérdésetek lenne, vagy bármiféle olyan, amit eddig nem tudtatok megkérdezni, vagy megírni, mint tudjátok, 0733 835 115, és Betty még visszatér hozzánk, igaz, Betty? Hát remélem. Addig is szép estét nektek, és jövő hétfőn is szívkamra, úgyhogy várunk vissza. Sziasztok! Azért, hogy jobban éljen, jobb a vírusnak a gazda testben, jobb a szerelemnek versbe szedve, jobb az űrhajósnak kint az űrben, jobb a kölyköd voltam, mint a hűtlen. A nap a holdon biztos jobban éged, a bajszos biztos jobban szeret téged. Tudom, nem akarsz a dalba lenni, de nálad tényleg nem lehet jobb. És most ez fog a dalban körbe-körbe menni. Az, hogy nálad tényleg
jobb semmi. Nálad tényleg nem lehet jobb semmi. Nálad tényleg nem lehet jobb semmi. Nálad tényleg nem lehet jobb. Nálad tényleg nem lehet jobb. Semmi.